Szóval lefelé előre, és közben a mikrofon, ez jó. Sziasztok, engem Varga Balázsnak hívnak, és mechatronikai mérnök vagyok. Közületek hányan fejlesztettek már szoftvert? Tök jó. Elektronikát hányan tökerezett? Olyat, ami úgy működött is, meg vasaltat és nyelkot, vagy valami. Balázs, figyelj, csak felállnál a pulpitusra, kérlek. Csak hogyha látszani akarsz a videón, az segítenek. Szuper, köszönöm. Kicsit googolnál. És hányan tervezhetek mondjuk vasat, gépészetet? Csapályzat valamiben? Aha. No, tök jó, nem nulla. A mechatronika pont egy olyan történet, ahol ez a három terület együtt van. Ugye okos gépeket tervezünk, mindig ezt mesél mindenkinek. Gőzgépet kitalálták, tök jó volt, működött, de azért maikban lehetne ügyesebb. A PC-k meg egészen gyorsan feljöttek, és hát ilyen dolgok mennek rajta, mint a szőrizőrkerek. Mellette meg ott vannak azok a szomorú kis fonógépek, meg ilyenek, akiknek rossz a hatásfoka. És rájöttek kb. 10-15 évvel ezelőtt, hogy ezt ha együtt kezeljük, akkor egészen értelmes technológiai fejlesztéseket lehet létrehozni, és így jött létre a mechatronika, mint olyan. Ez pontosan úgy hangzik, hogy mindenhez értene egy mechatronikai mérnök, ami nem igaz, viszont pont azokra a területekre fókuszál, ami hát így az eszközök számára a legfontosabb. No, és végzettségnek tekintve mechatronikai mérnök vagyok, ezen a papíron, és anyukám boldog. A mechatromotív, mint olyan, az pedig egy mérnök iroda, amikor, ha nem itt vagyok, akkor azt félig ügyvezetem. Mi csinálunk? Okos gépeket, ezekben van gépészet, elektronika, szoftver, tök izgalmas játékok. Annyira izgalmas játékok, és IT oldalról is érdekesnek tűnik. Amiket itt láttok, azok mind valami borzasztó nagy vasak. Egy elektromos motor, egy fitness berendezés, egy borzasztó gyors sportautó, egy mozdony dízelmotorja, és meg egyéb rettenetek. No, ezek mind olyan klasszik vasak, amik egyébként már létezhettek korábban is, viszont most pont olyan eszközöket hozunk létre, de ezek okosabbak, gyorsabbak, szebbek lesznek, és szerencsére már olyan számítási kapacitások állnak rendelkezésünkre, mi vagy a mikroprocesszorok iszonyatosan gyorsan félnek, és nagyon jó termékek jönnek ki, amikkel igazán okosan lehet őket tenni. A mi életünk három lábon áll alapvetően. Találkozunk speciális nagy ipari vasakkal. Nem mi találtuk ki az ipari automatizást, ez egy régi történet, de most egy egészen új világát éljük, és mi ezért különleges érket szeretjük, mert a különleges az sokáig tart, de legalább izgalmas. Mellette szoktunk konzumer termékeket is fejleszteni, és éppen hova, ha már olyan ügyesek vagyunk, hogy fejlesztünk, akkor miért csinálunk saját szórakoztatásunkra is dolgokat, ez pedig a mindenféle versenyzés és jármű és borzasztóságok. No, de amiről most mesélni szeretnék, az ipar. A gépészek nagyon nem szeretnek programozni. Annyira nem szeretnek programozni, hogy ilyen 4 éves gyerek szintjén alkalmazható, kezelőfelettel ellátott szoftvereket hoztak létre, hogy azokkal a borzasztó nagy PLC-kkel, programozható vezérlőkkel ők létre tudják hozni azt, hogyha a szelep odaugol, vagy ha a gombot megnyomja a bácsi, akkor az a motor elinduljon. Ezek pontosan ilyen bonyolultságú dolgok. Legóval egyébként már durvábbakat lehet csinálni ezekkel pár évvel ezelőtt. Viszont a gépészek szeretik, mert nagy. Na jó, ez kicsit túlzás, nem csak az, nem csak a kalapás az értenek. Szóval, találkoztunk rengeteg ipari problémával, amihez jó megoldás lett volna ilyen eszközök alkalmazása. Aztán találkoztunk olyan problémákkal, amik egy kicsit eltértek ettől, és felmerült bennünk a kérdés, hogy mit csináljunk. Most vagy megerőszakoljuk a rendszert, és ilyen eszközöket alkalmazunk, vagy, mint a jobb oldalon is látható, létrehozunk valami egyedit. Ezt, aki már elektronikát fejlesztett, biztos nem idegen. A Lomexer zöld csapsor létszeren már mindenki találkozott. Ezek a megoldások elvégben jók lehetnek. Ez tipikusan jó megoldása az egyenletnek, de nem jó megoldása a problémának, mert egy ipari szakember, nehogy Isten egy gépészerre ránéz, akkor biztos, hogy azonnal rosszul ez tőle, mert ez eltörik, ez nem jó, ezt nem értem, ez nem hasonlít ahhoz, amit eddig láttam, stb. És hát középen a tipikus ipari vevő igények, hogy nagy legyen, erős legyen, működjön, de speciális legyen, amit ugye nem tud. Általában egy klasszikus rendszer. És hát mivel hogy tudja, hogy már otthon is tök menő szoftvereket használ a saját számítógépén, már itt is valami ilyesmi dolgot vár el a saját rendszerétől. És akkor ott álltunk, most mit csináljunk, és milyen rendszereket szeretnénk csinálni. Ugyanis ezek erőtesen egymásnak ellentmondó dolgok. Meg még gyors is legyen, meg még olcsó is legyen. És akkor nekiálltunk az első ilyen speciális ipari rendszereknek, ezek tipikusan vezérelnek, adatgyűjtenek, mérnek valamilyen folyamatot. Akkor egyedi vezérlőket fejlesztettünk, ami vagányjáték, teljesen olyan személynek a vevő szeretné, vagy aminek a feladat igényli,
olyan szoftvert írunk hozzá, akár PC oldalon, akár bejelzőt oldalon, amit szeretnénk. Viszont, és akkor ebből csináltunk mondjuk egy hármat. Ez lehetett egy jó két évünk, nagyon büszkék voltunk magunkra, a rendszerek működtek, de valamiért nem szerették. Nem értettük, hogy miért nem szerették. Többek között azért, mert nem tudtak benne egységet cserélni, nem hasonlított arra nagy darab kockára, amit ők megszoktak. Illetve a harmadik rendszer fejlesztése után rájöttünk, hogy marha unalmas harmadjára is ugyanazt a PT100-as hőmérőt mérő elektronikát létrehozni. És akkor elkezdtük ezt a két különböző területet mercselni, és először szétnéztük, hogy csinálta-e már valaki, és hogy csinálta hogyan, és pont ilyen megoldást nem találtunk. És akkor jöttek a kérdések, hogy legyen valami, ami hát ugye okos is lehet, meg nagy számítási teljesítmény, meg bármit tud, mint az eszköz, tehát egyedi lesz. Legyen sorolható, mert egész ügyesen kitalálták a dobozokat, hogyha az egyik elkezd füstölni, vagy szúrólámmal elégni, akkor ki lehet cserélni a boltból a másikra. Meg ugye a PC szoftver is kell, mert az iparban, pláne most, hogy mindenki foglalkozik Big Data-val és hasonló dolgokkal, mindenki mérés, mindenki elemzi azért a méréseit, tehát PC szoftverre van szükség, biztos, hogy adat lesz, biztos, hogy menteni kell, biztos, hogy görbéket kell nézegetni, mert ezt műszaki emberek szeretik, biztos, hogy jogosultságokat kell, és ez egy standard funkciók, amik kellene, hogyha mi lenne, ha ezt az egészet így összalapátolnak, és csinálnak egy ilyen fél doboz megoldást. Na, itt találtuk ki mi a Core platformot, ami ezt kettőt ötvözi. Marhára nem lehet adni, és nem alkalmazható olyan helyeken a klasszik módszer, viszont sokkal-sokkal gyorsabban és jobban létre lehet vele hozni egy közepesen szabott rendszert, mint mondjuk egy tökéletes fejlesztéssel, mert nem megy el vele az időd és energiát, hogy unalmas alapfunkciókat csinálsz. Ki a fene akar kapcsolókat méregetni folyamatosan újabb és újabb projekteknél, mert már egyszer kitaláltuk, lépjünk túl rajta. Egyébként a Core, mint olyan Customer Oriented Robust Environment, ez a rövidítése. Az első verziónk az a OSM-t, ahogy mindjárt. Az Intelligent Systems, nem, Industrial Intelligent Systems volt, amit politikai okokból vetettünk el. A második verzió pedig az Everybody Need Intelligent Systems volt, amit tudtuk, hogy azonnal, hogy felragasztjuk egy szekrény oldalára a feliratot, valaki elér a két betűt, és az nem lesz vicces. Szóval létrejött a Core, ami egy szép darab vas, IT oldal, vagy IT szemszöggel megközelítve. És tartalmaz azokat a teljesen klasszik, unalmas kártyákat, amik kellenek az iparban, viszont nagyon gyorsan azonnal mellé lehet tenni újabb funkciókat, mint például senki nem gondolná, hogy egy ipari rendszerben, hogy campuson kell kommunikálni, mert nem szoktak, nem divat, nem szabály. Viszont ha ezt az egészet így, mondjuk egy mozdonyra szeretnénk feltenni, mint ahogy már tettük is, egy mozdony, mint jármű, tipikus campus kommunikációval rendelkező eszköz, és ezt adott célkártyával könnyen tudjuk integrálni. Na de ez csak egy kommunikációs szintélesztő. Mi van akkor, ha valaki GPS szeretne, GSM modult szeretne, vagy bármi olyat szeretne, amit tegnap tett ki a Texas Instruments a honlapjára, hogy most éppen kijött és bétában elérhető. Na, amitől le kell rendelni a free sample-t, és azonnal lehet integrálni a rendszerbe. Túlságosan lassú ipari rendszerekbe lehet most nagyon gyorsan ezáltal a dolgokat beletenni. Ez, amit kitaláltunk, és nagyon büszkék voltunk magunkra. És nem csak eszköz oldala ennek a történetnek, mert nyilván PC-s oldala, és tudtam, hogy ezt a részt fogjátok legjobban szeretni, és ezért el is hoztam az Andrist, aki majd elsői. A sörmelet kérdése bárkinek. Szóval PC oldal nyilván kell egy olyan keretrendszert létrehozni, amit tudunk támogatni. Akár melyik vevőnél van, akár melyik projekten van, akár mi működik. Mellette viszont, ha valaki éppen az órákat akarja nézegetni, akkor azt nézegeti, ha a gyártási folyamatait kell rajta vázolni, akkor azt is kvázi pluginként lehet támogatni. Ugyanúgy a mérések, megfigyelések, kommunikációk, stb. És ezt a rendszert egy év ezelőtt kezdtük el fejleszteni, és április végén volt az első release, és voltunk annyira bátrak, egy speciális gépnek ugrottunk neki, ez pedig egy hegesztőgép, egy vasúti sín hegesztőgép konkrétan. És az nem az, amit a Móricz Zsigmond körtéren láttuk és éjszaka szikrázik, mert az kicsit termítes kis gagyi, hanem ez konkrétan vasúti síneket tovább hegeszt, így fél gyöngyös áramellátással lemegy, amikor ez elindul. És ez egy nagyon összetett és bonyolult folyamat. 5-5 gyártottak belőle a világon, 30 évvel ezelőtt körülbelül egy francia, 3 indiai és egy magyar gép van belőle, és pont egy ilyen nekünk ideális, egy ilyen rendszer adaptálására ideális berendezés volt, mert speciális, mert nagy, meg gépész megközelítés nyilvánvalóan. És a gépészeten túlmutatva, ha már tudunk ilyen eszközöket csinálni, és IT oldal és PC-s fejlesztésünk is van, akkor már termelés irányítás és minőség ellenőrzés. És úgy néz ki ez a telep, hogy egyházikó 120 méter, egyházikó 120 méter, egyházikó 120 méter, mert 120 méteres terméket gyárt.
És valljuk be, akkor a csarnokot létrehozni fölösleges lett volna. És ezekben a házikókban működik egy-egy eszközünk, ahol ugye egy-egy hegeszt, máshol pedig mérik, ellenőrzik, stb. És itt a rendszerben pont a szoftver oldalnak az előnyeit hoztuk ki, mégpedig azt, hogy nekik minőségellenőrzési rendszert tudtunk beleintegrálni. Maga a gép nem igényelt még speciális hardware-es fejlesztést, néhány mozdony mostában pedig igényel, azokban majd legközelebb. És mindenki nagy szerencsére ez a rendszer most működik, ami nektek azért jó, mert tudtok vonatozni a Balatonparton, nekem azért, mert az unokám nem lett adós a MÁV-nak, és tavasszal fejeztük a projektet. Azóta folyamatosan újabb és újabb rendszerek adaptáljuk, és hogyha mentek a Balatonparton, és 120 méternél gyakrabban zökken, akkor dobjatok egy esemes, mert baj van. És köszönöm szépen! Milyen rendszer cserélt le ez a balatoni sínes projektnél? Mi volt előtte? Egy hibrid rendszer volt, egy 1000 éves Siemens PLC vezérelte a tényleg nagy alapfunkciókat, mellette pedig az ESAB-nak volt, az ESAB egy hegesztő gép gyártócég, svéd, világhírű, nagyon nagy, nagyon régi. Nekik voltak célhardvereik, ilyen hatalmas, tehát TTL focitáblák. Mi az a tompa hegesztés? A tompa hegesztés, amikor úgy hegesztesz két munkadarabot össze, hogy nem adsz hozzá egyéb olyan anyagot, ami nem volt benne abban a két darabban. Fogod a vasat, megmelegíted és összenyomod. Ez egy marha egyszerűen hangzik, viszont ha mondjuk a számpozíció szabályzási algoritmust írod, akkor nagyon figyelned kell arra, hogy a megfelelő mikroelmozdulások legyenek a mikronos pozícióadó lécednél, mert hogyha a rossz irányba tér el, és mondjuk a szabályzó véletlenül elkezd belengeni, tehát nem a perőkös beállásod lesz, akkor lesz egy olyan nagyon képzeljünk egy ilyen hatalmas nagy mozgóvas van, és van neki egy század vagy tized milliméteres elmozdulása a szabályzó hangolása miatt, akkor gázzárvány keletkezik, és a sínben ugye nem lesz homogén az anyag, a sínben zárvány lesz az az üreg, nyilván nő a baleseti veszélye, és rosszul alszom a kisiklik a vonat. Figyelj! Sok sín törtünk el, tehát hogy nem mertünk volna aludni, hogyha az úgy zárványos. Gyorsítja már a vasúti folyamatokat, mert hogy ott én nekem az a tapasztalatom vasúttal, ahogy mondta, fája, de hát minden vasút, mármint nem csak a vasút, hanem a vonat, hanem így a szervezet. Nagyon-nagyon sok klasszikus vasútiparral egyébként sokat találkozunk, és nagyon sok klasszikus egyéb hasonlógéppel, és gyorsul, és minden gyorsul, és ezek az eszközök is lehetővé teszik, hogy a rendszerek gyorsuljanak, és egyébként meg ti, meg mi mindjárt éppen most azzal, amiket csinál a technológia, lehetővé tesszük, hogy gyorsabbak legyenek a dolgok. A menetrendszervezés az egy más sztori, viszont azt tudni kell erről a gépről, hogy minket azért hívtak oda, mert ez 5 éve rosszul működött, és 5 éve 60%-os kihasználtsággal termelt a gyár, mert lefagyott, mert nem állt, mert megállt, és nem tudták mi a baja. És a 60%-os termelésből lett most 99. Szóval remélem gyorsan. Még egy kérdés, még belefér. A kosár mellett köszönöm szépen!